ápolás nélkül nincs gyógyítás. Tisztelet nekik, tisztelet önöknek. Muth Lajos főigazgató ezzel a gondolattal köszöntötte a megjelent egészségügyi dolgozókat az Ápolók Nemzetközi Napján, amelyen ismét Florence Nightingale-re emlékeztek. Az ünnepségen Glidné Tilman Erzsébet ápolási igazgató a szakma nehézségeiről is beszámolt. Az igazgató szerint egyre több ápoló hagyja el a Balassa János kórházat, 2011-ben 25-en mentek külföldre dolgozni. 2012-ben pedig eddig a 32 távozó ápolóból 10-en választották Ausztriát, Hollandiát és Németországot. Egy intenzív terápiás szakápoló, aki olyan magas szintű szakképzettséggel rendelkezik, az bizony Németországban is nagyon kelendő, és az ő bérük esetenként 6-szorosa az itteni béreknek. Az alacsonyabb végzettségűeké nyilván kevesebb, de mégis jóval több, mint amit mi tudunk itt nekik fizetni. Az ünnepségen a kiváló szakdolgozó címet Szabó Veronika kapta. Gyermekkora óta megszállottként képezte magát. Azt mondta, a kettes belgyógyászaton szerencsés a helyzet, egyik kollégája sem vándorolna külföldre. Az én osztályom szerencsés, mert senki nem vándorolt külföldre. Mi maradunk egy magnak. Az elmúlt évben az ápolók utánpótlása kritikusan alacsony szintet ért el. Tavaly mindössze 2 pályakezdő érkezett a szekszárdi kórházba. Az igazgatóság olyan érettségizett munkanélküliek jelentkezését várja, akik kellő elhivatottságot éreznek az ápolói szakma iránt. Eddig 4 év folyam indult. A legutóbbi képzésben 24-en szereztek középfokú ápolói végzettséget.